Kedve sorstársak, lassan a mai rendezvény végére érünk. Egy bank bezár, nem értjük, hogy miért fogta magát és bezár. A másik bankban erőszakosan léptek fel ügyfelekkel kapcsolatban. Ezt is itt sikerült észlelnünk, és megtették az igazoltatásokat a rendőrök. Eredményes volt a mai napunk. Bár ezt tennék minden város, minden bankjával az emberek, tehetnék ezt. Látszik, hogy 15-20 ember térdre tudja kényszeríteni a pénzhatalmat. Nyilván, ha sok 15-20 ember van, akkor mindenütt meg lehet ezt csinálni, akár egy időben is. Továbbra is várjuk a szervezetek jelentkezését, akik szívesen csatlakoznának ilyen megmozdulásokhoz, fogunk is, mi magunk is. Mi ott leszünk május 1-én a bankcsapdás rendezvényen. Nyilván egy kicsit fáj, hogy ők nincsenek itt, és nem támogatják ezeket a megmozdulásokat. Kellene, nagyon itt lenne az ideje. Hiszem azt, hogy a tárgyalásoknak, a bírósági útnak hosszú távon eredménye nem lehet. Ezek bármikor megváltoztathatók a döntések, bármikor megváltoztathatók a törvények. Egy valamit nem lehet megváltoztatni, az emberek akaratát. Ha az emberek oda mennek és valamit akarnak, és az hajlandók erősen akarni és kivívni maguknak, akkor azzal nem tud mit csinálni a hatalom. És ez az, amit mi tudunk tenni. Köszönöm szépen a rendőrség munkáját, nagyszerű volt, így fogjuk megvívni ezt a harcot, és így fogunk mindenképpen győzni hosszú távon. Valószínű sok munkát adunk majd még az idén is a rendőrségnek, és a végrehajtók leállítását így van, a hölgy itt mondja. Nyilván ez ki fog derülni májusban, hogy meghosszabbítják a moratóriumot, vagy nem, ha nem, akkor sok dolgunk lesz egymással, vagy pedig mondhatja azt a rendőrség, mint Gyulán, mint itt a 13. kerületben, a nem is tudom, Kádár utcában, hogy ő már pedig nem adja a nevét ahhoz, hogy itt a végrehajtáson részt vegyen. Sajnos a gyulai kapitányról úgy tudjuk, hogy a gyulai kapitány az azóta nem dolgozhat a helyén, hát valószínű, hogy nem vették jó néven a háttérhatalom vagy a bankárok, hogy ő ilyet csinált. Tehát a rendezvényt ezennel bezárom, elpakoltuk a kellékeket, innentől kezdve mindenki azt csinál, amit jónak lát. Következő összejövetelünk, holnap este nálunk az irodában mozgalmi találkozó, és pénteken pedig Rácz Kevén 2 órakor a tárgyalás. Nem kell mosolyogni, mert ezek komoly dolgok, uram, nem mosolyogjon. Nagyon komoly dolgok. Köszönöm szépen a részvételt, mindenkinek sok siker, és ön pedig majd vegye fel velünk a kapcsolatot. Jó? Nem, ez nem azért mosolyog. Vigyorog a vigyorgás, és a mosolygáshoz kezdve. Köszönöm szépen, sziasztok! A közelhőnek adják vissza a pénzüket. A közelhő adja vissza a pénzüket. Köszönöm a munkát. Nem, vigyázzunk arra, hogy törvénysértés nem lehet. Köszönjük szépen, minden jót! Minden jót, köszönjük szépen! Köszönöm, hogy így elmegyünk. Hát mindenki oda megy, ahova akar. Ezt István, betehetem a kocsitba? Álljál, így vegyél, mert esetleg.